nem alkuzok. Hiába vagyok szerencsétlen, meggyalázott és sorskivetett. Mégsem halasztom el beszédem, pörös szám befogni nem lehet. Ha nem tetszik, büntessen tudás, kiszakítva agyamból az észt, ne hozzon nekem megalkuvást egy rendszer se, ami felemészt. Gyűlik bennem lassan az anyag. Szívemben nincsen kartoték, hol férne ezernyi ócskalap, mit kitölt sok zsarnoki vadék. A megbojdult elme már teher, s tombol, mint a kitarács gyötör, és az őr csak adba főbe ver, mert elmésen érvel és pöröl. Én is, ki megvívtam az elvek és a tudás keserves harcát, a bezártak között fetrengek, mint aki megtagadta a kartát. Ezernyi apró, jogos dolog, mit a jogtalanság eltusolt, nyelvemben él, virul és forog, alkak mögül, mint egy eltitkolt folt. A forrongás egyre súlyosabb, mint láz úgy ül a beteg testbe, s bőrömön verejték már hab, rosszat álmodok minden este. Az értékeink miért dönti el, legyen az egész vagy végleges? Az elnök, a pap, vagy az esperes, s rabszolgatartunk ki méretesz. Ezért vagyok én szerencsétlen, meggyalázva és kirekesztve, megcsalva, széttörve egészen, mint vízhólyak a tenyeredben.